Tehát ilyenkor a közösségi gondozás egyéb eszköztárát is nagyon igénybe vesszük. Például megegyezünk abban, hogy mik a visszaesés előjelei, és akkor a kliens, meg a család, akiket ő megbíz, azok tulajdonképpen monitorozzák ezeket a jeleket, és akkor azonnal reagálunk, vagy készítünk erre terveket, hogy mi van, ha mégse jön össze, amit tervezünk. De még így is azért fejfájást okoz ez az orvosnak, mert nem tudok föllapozni egy pár jó kutatást, ahol ezeket az utakat valóban tudjuk, hogy kinél fog bejönni, meg kinél nem. És néha nem jön be. És hát ugyanakkor azt lehet mondani, hogy a betegek nagy, tehát sokan azért is jönnek hozzánk, mert nálunk lehet erről beszélgetni. Tehát nincs az, hogy ez van, és akkor ez lesz. És akkor a páciens otthon azért mahinál egy kicsit az adaga, de titokban, és akkor kínlódnak ott, hogy többet kell feliratni, de nem annyit szedni, meg ilyesmi. Szóval nem egy ilyen macska-egér játék van, hanem igaziból meg lehet ezt beszélni, és valójában sokan nagyon szeretnének kevesebbet szedni, vagy egyáltalán szedni gyógyszert. Tehát, hogy itt van egy igény ezen a területen, és ezt tudjuk ígérni, hogy nálunk ezt meg lehet beszélni, meg tudjuk beszélni, hogy mit tudunk ennek a kockázatairól, és hogy tudunk erre legjobban fölkészülni. De azért vannak olyan paciensek, akik eljutottak oda, hogy én azt mondom, hogy meggyógyultak. Többek közt Ankaló csoportnak az egyik vezetője, hát ő vele már nincs terápia. Tehát meg tudtunk maradni egy kollegiális kapcsolatban, és beszélgetünk olyasmikről, amik így az életben vannak, hogy mi van őkkel, meg mit tudom én, meg a barátokkal, meg milyen nehézségek vannak, de az, hogy én megkezdem, hogy hogy van, meg hangok, meg tehát, hogy ilyen tünetekről, ezt már nem is történik meg, tehát lezártuk a terápiát, és hogy ezek azért nagyon jó tapasztalatok, hogy ez meg tud történni. Szóval a hagyományos orvosi beszélgetésben se szoktuk a betegeket egy az egybe konfrontálni azzal, hogy ugyan már hát ez nem kívülről jön, ez magába belülről van, aztán szedjen gyógyszert, az kész. Tehát azért nem így szoktunk beszélgetni, hanem azt hiszem, hogy minden pszichotikus emberrel dolgozó pszichiáternek van gyakorlat abban, hogy mondjuk olyasmiről beszélgessen, hogy van-e valami, hogy lehetnek a lelkében olyan sérülékeny pontok, amik ők támadhatóvá teszik bizonyos lelki, meg tudom én milyen hatásokra. Tehát, hogy nem rögtön interpretáljuk az orvosi tudást, és hogy hát így ilyen párbeszédet folytatunk, amiben nyilván próbáljuk a tájékoztatásként bevinni az orvosi magyarázatokat. És hogy a hangkaló módszer azért különbözik abban, hogy itt nem akarjuk a hangokat teljesen megszüntetni, hanem inkább használni akarjuk arra, hogy megértsük, hogy mik ezek a lelkileg forró pontok, amik nagyon gyakran traumákhoz kapcsolódnak. Erre már van szakirodalom, hogy a pszichózis mögött is nagyon gyakoriak a traumák, amit nem nagyon láttunk az elmúlt évszázadban, bár Bleuler és Jung együtt ezért ez benne volt az eredeti skizofrénia koncepcióban, de ezt lehasította a pszichiátria később. Szóval, hogy a hangok segítenek abban, hogy megértsük ezt. A hang olyan, mint egy szimbolikus nyelv, ami valamilyen módon utal azokra a fel nem dolgozott érzésekre, benyelt traumákra és áldozati helyzetekre, amik e mögött állnak. És hát ezeknek a megértés általában nem is olyan nehéz. Tehát kiüti az ember szemét, ha elkezd a hangról valóban beszélgetni, vagy a hangokról, hogy mondjuk egy kedves páciens, aki nemrég jött hozzánk, aki a szülei borzasztó válásába, meg bántalmazásába valamilyen ilyen megmentő szerepbe kerül gyerekkorában, és aztán mindenki beteg lett, elváltak, és ő jelenleg a beteg nagymamáját, meg a beteg apukáját gondozza. És semmi magánélete nincs, mert 24 órát ott van velük, és nem is szeretne elmenni, mert úgy érzi, hogy ez a dolga, ugye? És mi történik? Hogy a hang az egy szerelmes férfi, meg vicces beszélgetések, mintha egy fiatal ember életét élné a hangokkal. És hát elég könnyű ezt így összerakni
hogy hát ha valaki kiírtja az életéből az összes szükségletét, akkor valami módon tönkre teszi magát, és a hang valahogy erre hívja fel figyelmet. És ilyenkor a segítő dolgozhat azon, hogy vajon mit gondol ő erről, hogy szeretne ő élni, ha ő dönthetne, vajon miért áldozza föl magát a családjáért, milyennek a gyökere. És akkor ezen az úton tulajdonképpen elég hamar történhetnek változások. Tehát ez egy jelentős különbség. És ami a legérdekesebb, hogy a hanghallók önsegítő csoportja is nagyon komoly felismerésekre jut, hiszen a sorstársak is hasonló dolgokat éltek át, és sokszor, amikor ők beszélgetnek, általában sokkal nyíltabban a hangjaikról és az élményeikről, mint velünk. Néha bemegyek a csoportra, és csak nézem, hogy ott ül valaki, és 5 éve jár hozzám, és ezt nekem még sosem mondta. És egymás előtt nagyon meg tudnak nyílni, és hogy a saját élményeikből, meg a traumáikból szépen föl lehet építeni ezeket az összefüggéseket. Tehát, hogy nagyon-nagyon hatékony ennek ez az önsegítő vonulata is. Úgyhogy, hát én csak azt tudom mondani, hogy ez nem egy olyan bonyolult dolog igaziból. Én nem is gondolom, hogy feltétlenül pszichoterápiás háttér kell hozzá, mert amióta a világ, traumák mindig voltak, és a traumafeldolgozásra rengeteg eszköze van az embernek, még pszichoterápián kívül is. Vannak csoportok, lehet gyászolni, érzéseket kimondani és átélni, ahelyett, hogy a tudattalamban vannak lehasadva. Megkeresni olyanokat, sorstársakat, akik szintén áldozattá váltak mondjuk egy szexuális abúzusban, egy olyan önsegítő csoportba bekapcsolni. Tehát nagyon sok olyan utat tud ez az önsegítő vonal megnyitni, amelyek valódi gyógyítást jelenthetnek. Úgyhogy minden kollégának javaslom, hogy próbálja ki. Most már megjelenik ez a kézikönyv, amin el lehet indulni magyar nyelven is, az 50 felépülés történet hangokkal élni című kötet, amit Marius Romma és Sandra Escher szerzőtársakkal készített, és a mi gondozásunkban meg tudott jelenni, illetve a több városban is elindultak ilyen önsegítő csoportok, de a budapesti csoport nyitott, tehát bármelyik kollega beülhet egyszer és körülnézhet. És én bízom benne, hogy sokat fog ő is változni, mert én személy szerint úgy gondolom, hogy egy fordulatot jelentett ennek a megközelítésnek a megismerése a munkámban.